Na hát hello mindenkinek, én Robi vagyok, és ebben a videóban jöjjön a Zombotron második része. Hát itt még mindig nem tudok lemenni, nem tudom miért. Szerintem ezt újra csináljuk, ezt a pályát. Emberek! Nem megy ez a fos. Talán valamit kell csináljak? Még az előtt. Ezt nem lehet kinyitani? Tovább lehet menni? Nem. Nem tudom, akkor mit kéne csináljak. Lehet, hogy a hordótól nem indul el. Hát akkor azt nem tudjuk azt megcsinálni. Hát ez akkor nagy szobás. Hát akkor ezt újra kell kezdeni. Sajnálom, srác. Ebben. Megdöglő, megdöglő. Csak halljál meg, létszi, oké? Inkább a pisztolyt használom. Megdöglingelsz. Úgyhogy nem lövöm ki. Szívesen. Te hülye vagy, bassz meg! Mehetünk. Igen, ott van egy, ezt elfelejtettem. Az hogy vett át itt ott a szikla? Fuck, bassz meg, ezek engem fognak lőni? Az igen. Hát ha valamit tudnak csinálni ellene. Azaz, kilőtte, az királyesett a kő. De kilőtte egyet. Akkor szerintem megvárom, míg ezek cselekednek valamit. De ne töltsél, te nyomorék idióta! Úristen. És most hova lett a másik? Hát ezek nem csinálnak ellenek semmit. Úss szét a hordó. Hát akkor nem muszáj, mindketten meghaltak. Bazd meg. Legalább meghalt. Még hányan vagytok, bazd meg? Anyádat már! Hát teleportálj hátál, vagy te hülye! Ott volt egy álma. Még hagytak és sokan baszki, hát még mi a fasz? Hát persze, még ott is kell legyen legalább egy, bazd meg! Hát jó, hogy nem nincsenek ott minden Most mi a fasz itt? Ó, bazd meg, de idegesített, bazd meg. Fú, baszki gyerekek, ne tudjátok meg, hogy én mit érzek ilyenkor. Megölném a játékkészítőt! Szopjon faszt. Kurva anyja. Menj innen! Menj, felbasztod az agyam, te is. Menj már innen! Jó, hogy nem a fejére sem most ki. Hát ja, igazából még is estél a fejére. Nem baj. Nem, menj már ki, te buzi.
mi a fasz, nem esik ki? Persze, bazd meg, veszek valami jó cuccot, és nem esik ki! Kurva így. Pici pénzt, egy ambíció 60. 65. Azaz. Tudok még venni egy tőkényt, és akkor hajtok ki esik elő. Bú. Azaz, geci. Ez lehet. Mivel is kell? Húva? Meg az a váltó. Jó, hogyha 3 lehet nálam, hát az akkor úgy királyság. Na legalább most már egy gyűjt kell venni. Hát csik, csik, csik. Jó van, történjen rossz, jól állunk. Az nem is kevés. Itt kinyitjuk a ládát, mint a múltkor. Kapunk egy heldet, amit fel is nyomunk. Mert itt már nincs semmi, szóval nincs is értelme tovább menni. Ez már a második része, ha jól tudom, az Ombotronnak. Csak ez szarság volt, mert az előbb belakadtunk annál az egyetlen helynél, szóval szerintem az a harmadik részben fog megtörténni, hogy át fogunk ott menni. Mert elég sokat nyomorékoskodtunk. Sőt, nyomorékoskodtam, mert csak mert én játszok. Csak dögölj meg! A másikat az könnyű kinyírni. Látod? Szépen kinyissuk ezeket a szekrényeket is. Ó, kapok benne egy pénzt. Zsír. Töcsünk. Pum, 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 pum. Ezt egy geci. Ezt egyétek ezt a kibaszott golyót. Ennyi? Ennyi? Szerintem ez az Uziba ment, vagy a pisztolyba. Azt hiszem, itt is kapok igen egy kék floppit. Hát a HP ez még fenn van jól, szóval. Bazd meg, igen, elfelejtettem. Cika-cikán. Sukár, ez a csaj. Jajajajaj. Oltárira. Biztos, hogy meg fogok itt dögleni. Ne lőjét a genyó! Az meg észre sem vettem. Hosszú fekete cigár. Jó, nem fogok megdögleni ma. Oltárira tiszta. Nincsen Robinak vissza. Bum! Ki kell játszani, geci, az ellenfelet. Ez lefele jön? Hát ezt nem gondoltam. Na hát akkor szerintem ebben a részben még belefér ez a kis csínt. Azaz. Nem tudok menni. Hát persze, kijátszodják, bazd meg. 1, 2, 3. Történt. Királyság. Burfel. 10 percig fog tartani. Ládó! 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 Megdöglincsesz! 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 Fuck! Nem vettem észre! Megdögöltem. Mert egy mészszelet. Bazd meg. Szinte a pálya felé elakadt. Igen, láttam, hogy volt egy töltény, most már ez van. Direkt itt es. Puff. Berobbantottuk a boromba. Na hát köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót, én Robi voltam. Szia!